Sziasztok! Ege Andor vagyok az e-Agro Kft-től. Mivel az országban többfelé elindultak az aratások, így arra gondoltam, megmutatom nektek, milyen tárcsaválasztékkal tudunk felétek szolgálni, hogyha hozzánk fordultok. 80-tól egészen a 600 lóerős teljesítmény kategóriában kínálunk magas minőségi gépeket. Két csoportra fogjuk ezt az egészet osztani, a hagyományos V-tárcsák és a rövid tárcsák kategóriája. A videó végén lesz egy lejátszási lista, amire, hogyha rákattintotok, az időközben megbeszélt gépeket meg tudjátok nézni munka közben is. A következőben pedig megmutatom, mi az, amit tudunk nyújtani. Helti Kft. Jellemzően a kisebb gazdaságok választása 2,8 métertől 3,6 méterig fixvázas kivitelben, 560-as csipkéslapokkal készül pálcás rögtörővel, 220 mm-es öntvénytávtartókkal, rugóztatott vonószerkezettel, edzett acél sárga parókkal és két komponensű festékkel festve. A következő gépcsalád a Helti KNT. 2,6 méteres fixváztól 5,6 méteres hidraulikus csukású verzióig. Gyakran kelendő verzió például a 4,3 méteres munkaszélesség, ahol az 560-as lapokra alapkivitelben 99 kg jut egy tárcsalapra, mely jelentősen továbbfokozható éggyűrűs hengerrel, illetve ha például 6-10-es lapokhoz már nehezített öntvénytávtartót, illetve 40x40-es tengelyt kérünk. Természetesen rugóztatott vonószerkezettel, edzett acél sárkaparókkal, kerekei egyenként 4,5 tonnával terhelhetőek, a tárcsacsapágyak por- és vízmentesen zártak, igen hosszú élettartamúak. Helti NT nehéz tárcsa. 180x120-as robosztus vázszerkezettel, 660-as lapokkal, ahol a rögtörővel szerelt verzió már könnyedén elérheti a laponkénti 125 kg-os terhelést. Helti Triton a csúcs kategória. Választható 560-as vagy 660-as lappal 4,1 métertől 8 méteres munkaszélességig. Minden tagot külön munkahenger mozgat, darabonként 5 tonnás terhelhetőségű kerekekkel. Robosztus első osztályú vastagfalú anyagokból épített, 40x40-es tengellyel, vagy 54 mm-es kerektengellyel, 247 mm-es nehezített öntvénytávtartókkal, rugóztatott vonószerkezettel, edzett acél sárkaparókkal, két komponensű festékkel festve. A 4,1 méteres gép 660-as lappal, pálcás hengerrel, 5 tonna, laponkénti terhelés eléri a 147 kg-ot, éggyűrűs hengerrel még nehezebb, ami finoman szólva sem kevés, nincs igazán akadály előtte. És most lássuk a rövid tárcsákat. Titkos tipp a Socorro SET rövid tárcsa. A Socorro szintén nyugat-európai minőséget állít elő. Magyarországon a SET rövid tárcsa pedig árérték arányával is kiemelkedik kategóriájából. A Socorro rövid tárcsák 2,3 és 3 méteres munkaszélességben függesztett, 4, 4,5, 5, illetve 6 méteres munkaszélességben vontatott, hidraulikusan csukható kivitelben kerülnek piacra. A legjellemzőbb módon 520-as éggyűrűs hengerrel. Minden verzió mellett szerepelhet még egy GM felirat, ebben az esetben nagyon barátságos felár ellenében a tárcsákat nem 510-es, hanem 560-as lapokkal, a lapcsapágyakat pedig nem a hagyományos 2 darab kúbkörgős kivitelben, hanem gondozásmentes csapággyal szerelve kapjuk. Mindkét kivitel nagy terület teljesítményre képes. Kivon Discator 610. Az ausztriai központú, egyébként Franciaországban gyártott gép, ahogy a nevéből is következik, 610 mm-es lapokkal van szerelve, gumibakokra függesztve. Különlegessége a felépítésében rejlik, melynek két nagyon fontos eleme van. Az egyik a tárcsasorok közt lévő távolság 144 cm, a másik, hogy a futóműve a két tárcsasor és a többféle verzióban kapható lezáró henger között helyezkedik el. Nagy terület teljesítménnyel bír, hisz az ajánlott munkatempója 15-18 km/h. Kivon szupernehéz tárcsa, FF810-es lapokkal. Azoknak, akik extrém körülmények között gazdálkodnak, akik 25 cm-es mélységben történő tárcsázással szeretnék kiváltani a szántást, ahol elérjük a tárcsalaponkénti 260 kg terhelést, a Kivon szupernehéz tárcsák 4,5 métertől 9,5 méteres munkaszélességben elérhetőek. Videócsatornánkra itt tudtok feliratkozni, legutóbbi feltöltésünket itt tudjátok megnézni, ne feledkezzetek el Facebook oldalunkról sem, facebook.com/eagrokft. Sziasztok!
Eged Andor voltam az Eagro Kft-től, keressetek minket bizalommal!